aki szintén Szismati a feleséghez. Janikuszki Éva, ha én felnőtt volnék, részlet. Ha én felnőtt volnék, megnősülnék, és egy olyan lányt vennék feleségül, aki sikít ugyan, ha meglát egy leveli békát, de nem mondja rá, hogy undorító és fúj, aki olyan szokva buborékot tud fújni, ami sose pattan el, aki megijed, de nem haragszik, ha egy papírzacskót durrantok el a füle mellett, és erősen rá tudja kötni a zsineget a sárkányodra. Én, meg a lány, akit feleségül vennék, annyit mászkálnánk még kézlába padon, amennyit csak jól esik, és közben olyan hangosan fújjuk a papírtrombitát, ahogy csak tudjuk. Mikettel lennék a felnőttek, és senki